Nem? Úgyhogy sok szeretettel akkor felhívnám a színpadra Hágicát, aki tolmácsolni fog, illetve Dr. Amzallagot, aki pedig, mint a cég orvos előadója, egyenesen Amerikából ide repült hozzánk, hogy nektek mindent elmondjon. Thank you. Thank you. May I ask you a favor? We have only one screen. So may I ask all the people here to move here in order to be in front of the screen? Köszönöm szépen, üdvözlök mindenkit, és kérhetnék egy szívességet, hogy mivel csak az egyik kijelző megy, legyetek szívesek a teremnek abba az oldalába átcsoportosulni, hogy láthassátok a kijelzőt megfelelő módon. And it was not possible to take the back this light here? Thank you. And can we move? Can she put my pointer in the first slide? Yes, it's coming. Much better. So I can talk with you, I can go to see, because we're going to spend 3 hours together. Tehát most közelebb tudok menni hozzátok, hiszen 3 órát együtt fogunk tölteni. So I can come to see you. Tudok látni titeket közelről. To see if you don't sleep. Ne aludj! You still wake up. Maradjatok ébren. But I will try to make it easy. Igyekszem könnyűvé tenni az ébren maradást. So my name is William Amzallag. A nevem William Amzallag. And I want to explain you why jeunesse is so successful. És szeretném elmagyarázni nektek, hogy a jeunesse miért ennyire sikeres. 5 years, $300 million a year. 5 év és $300 millió forgalom egy évben. I'm not telling you that for the money. Nem a pénz miatt mondom. But there is always a reason why a company can grow fast. De mindig van egy ok, hogy egy cég miért tud ennyire gyorsan növekedni. Always something behind, not the money, but something. Mindig van a háttérben valami, nem a pénz, hanem valami más. Now, we are successful in jeunesse because we have a system. A jeunesse-ben azért vagyunk sikeresek, mert van egy rendszerünk. You know what means coherence? Tudjátok, mit jelent a koherencia? I will go out because I have plenty of time today, so I can jump to many things. Ugrálhatok, mert sok időm van ma, úgyhogy ugrálhatok témáról témára. You know, there was a physicist, a Dutch physicist in Rotterdam. Volt egy holland fizikus. His name is Christian Huygens. Christian Huygens a neve. And he was a specialist of pendulums. És ő... Pendulums. The clock that you put on the wall. Óra specialista. You know, with that. Függőóra. Yeah. Függőóra. So one day he put one pendulum here and another one here. Egy napon feltett 2 ilyen órát egymás mellé. And what he found out, és amire rájött, az volt, that the two pendulum at the beginning was working different path, and after 2 minutes they start to work. Az elején ez a 2 inga óra különböző ritmusban járt, de 2 perc után behangolódtak, és ugyanazt az ütemet vették fel. He called that coherence. Ezt hívta koherenciának. It's a tune between two things which are vibrating, oscillatory system. Ez a rezgés, ami 2 dolog között összehangolódik. So he became very famous because he was a very good scientist. Nagyon híres lett. We have to wait the 20th century to do more study on that. De egészen a 20. századig kellett várnunk arra, hogy több kutatást végezzenek ezzel kapcsolatban. Let's suppose that Agnes go in the street like that. Tételezzük fel, hogy én sétálok az utcán. And we put her electrode here and electrode here. És teszünk néhány elektródát rá.
and I'm going to the other side with electrode here and electrode here. És Dr. Amzallag sétál a másik oldalon, ugyanilyen elektródákkal. We look like that, and we like each other. És ránézünk egymásra, és tetszünk egymásnak. What we see in our waves, that the waves start to be in tune. A hullámok egy hangba kerülnek, összhangba kerülnek egymással. And this is what we call synchronization. Szinkronizációnak hívjuk ezt. So after that, they study that, they find out that in any kind of organization, personal, professional, state, whatever, if you can go in tune, if you can be coherent to increase efficiency. Minden szervezetben, emberek közt, minden kapcsolatban, hogyha ezt a koherenciát erősíteni tudjuk, akkor sokkal hatékonyabban tudunk együttműködni. Why I'm telling you that? Miért mondom ezt? Because we have a coherent system. Mert egy koherens rendszerünk van. Not only inside the product, Nem csak a termékekben, but between the product and other things in this company. hanem a termékek és a cég egyéb részei közt is. And sometimes you wonder why this company is failing and why this company is successful, or why this couple is still together and why they are not together. Néha gondolkozhatsz, hogy miért sikeres az egyik cég, és miért esik vissza, miért bukik el a másik, vagy egy pár miért van még együtt, a másik pedig miért nincs már. Because there is a system, there is a coherence in the system. Ez a rendszer miatt van, mert van koherencia a rendszerben. And this is what I'm going to show you, and then you will understand why it's a good idea to be here today. Ezt fogom elmagyarázni most, és ezért fogjátok megérteni, hogy miért jó ötlet ma itt lenni. So everything starts by one idea. Minden egy ötlettel indul. Wendy and Randy has one idea 5 years ago. Randynek és Wendynek volt egy ötlete 5 évvel ezelőtt. From this idea, they make a dream. It becomes a dream. Ebből az ötletből lett egy álom. This dream, they thought a lot about that. They have a lot of thinking about. Nagyon sokat gondoltak erre az álomra, és folyamatosan ezen gondolkoztak. And from this dream, they take action and they build a system. És ebből az álomból cselekvés által létrehoztak egy rendszert. And from this system, they feed this system with products which all have the same target. És ezt a rendszert olyan termékekkel töltötték meg, amely mind ugyanazt a célt szolgálja. So what was the first step? It was a vision called Generation Young. Tehát mi volt az első lépés? Ez egy álom volt, egy elképzelés, egy vízió, hogy mi vagyunk a fiatalos generáció. So instead of telling you about Generation Young, what I did a video on Generation Young. And maybe you can start the one which is on YouTube today. Ahelyett, hogy most elmagyaráznám nektek, hogy mit is jelent a fiatalos generáció, készítettem erről egy videófilmet, és ezt fogjuk most megnézni együtt. Let's see if it's working. Nézzük, hogy működik-e. It will work, it will work. Működni fog. With the subtitle in magyar. Feliratok. Can you put the sound? Well, we don't care about the sound because we have the subtitle, but if you have the sound, it's more realistic. Dedicated to longevity and good health. Our line of products have been scientifically designed to reach those targets. Pretentious to use the word young when I am 72 years old. Meanwhile, you will find out that I am not the only one, and I will explain you why. Generation Young is a new way of life, a new vision of aging based on solid scientific evidence. Until recently, we were all convinced that aging was the direct result of accumulating years, and that death
was the consequence of these added years on our organs, on our function, will become inefficient. It was what we call the chronological dogma, which allowed our society to divide life in chronological parts and to be able to decide at what age we should retire and when we become an old person. It has been proven today that aging has nothing to do with accumulated years, but it's a result of self-damage. It is inside this very, very small, amazing, and wonderful unit that our life and our longevity are treated. We have at least 60 trillion cells, which are almost identical. And our ability to stay in life and in good health will depend entirely on the health status of our cells, of our nucleus, of our DNA, of our mitochondria, of our cell membrane. This new vision of life has drastically changed our vision of health. For us, I mean for Generation Young, aging is the immediate consequence of cell damage, especially at the DNA level. But the most important aspect of this Generation Young is the strong belief that we are witnessing as actors and as spectators a fantastic technological tsunami. Genomics, gene therapy, stem cells, nanomedicine are going to deeply modify our relation with the entire world. Delaying aging and death will drastically improve thanks to what our scientists call NBIC convergence, which means synergy between nanomedicine, and biotechnology, information technology, and cognitive science. Future changes will exceed in magnitude and in scale, and even in speed, all what humanity have witnessed in the past. Sequencing DNA, that is to say, reading billions of information contained in our genetic makeup, will revolutionize medicine. Knowledge of the genetic characteristic of each of us will pave the way for personalized medicine. Just think about being able to heal every part of our body down to the cellular level. And very soon, nanotechnology will allow us to build and repair molecules. Yes, to repair molecules and even atoms. This is Generation Young. A generation which believes that today's science can go much farther than just treating disease or saving life. We want you to feel young as long as possible. We want to think young as long as possible. We want to love forever. And we want to be able to play with our grandchildren while fulfilling all our dreams. Jeunesse is one of the few companies looking to the future of technology to enhance longevity and health. Jeunesse's mission is to promote this new Generation Young by creating a system of product that makes all this possible. The YES system means Youth Enhancement System, will provide a line of products all oriented toward nutrition, DNA repair, and energy. We are Jeunesse, and we are Generation Young. Thank you. And seeing you for the next episode. Bye-bye. Voilà. Alors, this is the first episode of what we call Jeunesse Longevity TV.
Ez az első része annak a sorozatnak, amit Zsenesz hosszú élet tévének hívunk. You can find it on YouTube. Megtalálod a YouTube-on. You can choose the translation that you want. For the moment there are 6 translations, but there will be more. Kiválaszthatod azt a nyelvet, hogy milyen nyelven szeretnéd a feliratozást, jelenleg 6 nyelven elérhetőek a feliratok, lesz több. Now you have the next one, the next episode will be about health. A következő rész az egészségről fog szólni. It's so important to understand what means health. Nagyon fontos megérteni, hogy mit is jelent az egészség. You don't know exactly what means health, and I want with you to share with you my knowledge about health. And that will be our next episode. Valószínűleg nem tudjátok egészen pontosan, hogy mit is jelent az egészség, és én szeretném veletek megosztani az én tudásomat az egészségről, erről fog szólni a következő epizód. It will not be more than 5 minutes each time, 5 to 6 minutes, no more. Nem lesz több, mint 5-6 perc összesen. Then when you understand health, then you can understand what means aging. Hogyha megérted, hogy mit jelent az egészség, akkor fogod megérteni azt, hogy mit jelent az öregedés. Why are we aging? Miért öregszünk? And again, there will be a 5-6 minutes episode. És újra lesz egy 5-6 perces rész. And the next one now will be the longevity promise. A következő az a hosszú élet ígéretéről fog szólni. Can we be immortal? Lehetünk halhatatlanok? That's a question that you will see in the episode number 4. We have planned 24 episodes, so you have time. You will see every detail. Ezt a 4. részben fogjátok meglátni. Összesen 24 epizódot tervezünk, tehát van idő mindenre sort keríteni. And of course we will go in details, but by 5 minutes episode, no more, in order not to bother you too much, that you can. Tehát minden nagyon részletesek leszünk, de mindösszesen 5-6 perces lesz egy rész, hogy ne mutassuk titeket túlságosan a részletekkel. Now, I have a question for you. Van egy kérdésem hozzátok. Do you understand now what means generation young? Értitek már, hogy mit jelent a fiatalos generáció? Igen? Because it's very important to make the difference between young generation and the new young generation, which doesn't mean exactly the age, but it's here. Nagyon fontos megérteni a különbséget a fiatal generáció és a fiatalos generáció között. Ez nem egy kort jelent, hanem ez itt van a fejünkben. Now that you understand the Genèse mentality, we can go a little further. Most, hogy már értitek a Genèse hozzáállását, a fiatalos generációt, mehetünk egy kicsit tovább. So based on our vision, our coherence, we build a different kind of products. Tehát erre a vízióra építve egy egész új termékskálát hoztunk létre. Which are all here, but more coming. You will see in about 2 months. You will see new product coming. Most itt látjátok a termékskálát, de 2 hónapon belül újabb termékek fognak érkezni. Now, the first one is called reserve. Az első termék a reserve. Now, if you can see reserve, inside have the word resveratrol. A reserve-ben található a resveratrol. You have to be used now with your customer to say resveratrol without any spelling mistakes. You know, resveratrol. Meg kell tanulnatok, hogy a vásárlóitoknak hiba nélkül ki tudjátok mondani ezt a szót. At the beginning I said resveratrol, resveratrol. It's difficult, but I understand. Go fast, resveratrol. Az elején mindig rosszul ejtettem ki, mert kicsit nehéz, de most arra már megtanultam. Now, resveratrol is about DNA repair. A resveratrol a DNS javítást célozza. Everybody know what is DNA? Mindenki tudja, mi a DNS? Tell me the truth, please, because we have time today. We can explain everything. Mondjátok az igazat, kérlek, ma van időnk, el tudom magyarázni. Do you know what is DNA? Tudod, mi az? DNA? Okay, let's go a little more in details. Menjünk egy kicsit jobban a részletekbe. Well, let's go to the science behind DNA. Nézzük meg a mögötte rejlő tudományt. So what is DNA? Mi a DNS? Here, you see these 2 strands inside the chromosome? Kromoszómában található 2 szál. We have 23 pairs of chromosome. Each one has 2 strands of DNA inside.
23 pár kromoszómánk van, és mindegyikben található 2 DNS szál. The DNA, they are important because they have our genes inside. A DNS tartalmazza a génjeinket. We have between 20 and 30,000 different DNA. 20-30 Different genes, sorry. 20-30 ezer különböző génünk van. And they are very important, the genes, because they are the secret code for manufacturing our protein. Nagyon-nagyon fontosak, mert ők az a titkos kód, amelyek a fehérjéket előállítják a szervezetünkben. Our protein are our body, because we need protein to build our body, but also we need protein for all our chemical reactions, enzymes. Az egész testünk fehérjékből épül fel, de a kémiai reakciókhoz, minden életfolyamatunkhoz fehérjékre van szükség. So life is about manufacturing protein. Tehát az életünk a fehérje előállításról szól. It's extremely important because we have millions of different ways of building one protein, specific. Ez nagyon-nagyon fontos, mert több millió módja van a fehérje előállításnak, különféle módja. Now, our DNA is damaged every day. A DNS-ünk minden nap károsodik. It's attacked. Támadás éri. Let me tell you a secret of life again. Hadd mondjak el egy titkot az életről. Sorry, I was not here. Surprise for you. Life, in fact, is a battle Az élet az egy folyamatos harc. between positive forces and negative forces. Pozitív és negatív erők között. Or, if you want, restorating forces and destroying forces. Támogató és támadó erők között. Everything is life is about that. Az egész életünk erről szól. In one way, we are building, and in another way, we are destroying. Egyik oldalon építünk, másik oldalon rombolunk. And life, good life, is when you can stay in the middle. Then you have an equilibrium, a coherence between destroying forces and repairing forces. A jó élet az olyan, amikor meg tudsz maradni középen, és egyensúlyban tudod tartani ezeket az erőket. This is called, in medicine, it's called homeostasis, Az orvostudományban ezt homeosztázisnak hívjuk. which is exactly the same in Chinese when you say that the golden means between the yin and the yang. Ez ugyanaz, mint a kínai területeken a yin és a yang erők. And I'm now telling you about the destroying part of the life. Most az élet romboló oldaláról fogunk beszélni. Our DNA is damaged every day A DNS-ünk minden nap károsodik, by external and internal forces. külső és belső hatások által. Very quickly, it's destroyed by oxidation, Nagyon gyorsan az egyik ilyen ok az oxidáció, by inflammation, gyulladások, and by something that you may know is called glycation. és a harmadik az a glikáció, vagy magyarul elcukrosodás. And when we eat too much sugar. Ez akkor van, amikor túl sok cukrot eszünk. And the sugar will glue the protein between them. És ez a cukor összetapasztja a fehérjéket a szervezetünkben. And this is a damage that every day the DNA is faced with. Minden nap kell a DNS-ünknek ezzel a károsodással szembenéznie. You will be surprised because it's not one attack every day, it's not two, it's not three. Ez nem egy támadás, nem is kettő, nem is három egy nap. It's 1 million times a day. Ez naponta 1 millió támadást jelent. If we didn't have a repair system, we will die within 5 seconds. Ha nem lenne egy kijavító rendszerünk, akkor 5 másodpercen belül meghalnánk. But we have a wonderful system which repair DNA immediately every day. De van egy fantasztikus kijavító rendszerünk, amely azonnal javítja a DNS-ünket minden nap. So you're going to tell me why we are talking today if you are repairing what's bad in the body. Most mondhatjátok, hogy miért beszélünk most erről, hogyha megvan ez a rendszerünk a testünkön belül, ami kijavítja a hibákat. This is why we are still alive until a certain age, no matter what. Ezért élünk, és ezért vagyunk bizonyos korúak, mindegy, mi történik.
But at one moment, what happened is that the repair system is not as fast as the destroying system. De eljön egy pillanat, amikor a javító rendszer nem tud olyan hatékonyan működni, mint a támadások. And then you have a disbalance of homeostasis, which go through destroying. És kibillen az egyensúly, és innentől kezdve károsodik a szervezetünk. So what happened when the maintenance service cannot repair? Mi történik, amikor ez a karbantartó rendszer nem tud már And it starts around the age of 40. És ez 40 éves kor körül kezdődik. You know, each time that the cells divide, the DNA divide also. Minden alkalommal, amikor a sejt osztódik, a DNS is osztódik. But if the DNA divide and it's already damaged, it's going to rise two DNA which are not good. És amikor már egy olyan DNS osztódik, ami károsodott, akkor lesz két károsodott DNS-ünk. And if they are not good, there was been some missing secret code, which will lead to missing good proteins. És amikor károsodott DNS-ünk van, akkor ott hiányzik valami fehérje, valami információ, valami titkos kód. And when there is some missing proteins, we cannot live properly and we will be open to diseases or to premature aging. És hogyha valami fehérje hiányzik a génjeinkből, DNS-ünkből, akkor a szervezetünk nem tud megfelelően működni, és öregszünk. So as I told you, everything is about the DNA maintenance service. We cannot do too much about DNA destroying attack, but we can help the maintenance service. A károsodás ellen nem tudunk túl sok mindent tenni, ami ellen tudunk tenni, vagy ami mellett tudunk tenni, az a javítás, a karbantartás. And certainly after the age of 35 or 40, when it starts to be slower. És 35-40 éves kor után kell ezt megtennünk, amikor lassabb már a javítás. So how can reserve repair DNA? Tehát hogyan tudja a reserve kijavítani a DNS-ünket? Well, reserve is a blend of major antioxidant, including resveratrol, but not only resveratrol. A reserve a legfontosabb antioxidánsokat tartalmazza, nem csak a resveratrolt, hanem még egyéb. So all that make that this product will help at least to repair the major cause of DNA damage, which is oxidation. Ezek az összetevők mind a fő okot képesek kijavítani, ami a DNS károsodást okozza. So the first benefit of reserve is a major antioxidant, and in this field it will help to repair DNA. Tehát a reserve első fő pozitívuma, jó hatása, az az antioxidáns ellátás, és ezáltal a DNS javítás. Now reserve have a second role, a second target. Még egy második célja is van a reserve-nek. Oh, I forgot to tell you about the proof that this product can enter in the system. Van egy bizonyíték arra, hogy ez a termék valóban el tud jutni a sejtjeinkig. Each time that we talk about antioxidants, we always ask the question, does this product cross the digestive barrier? Mindig, amikor antioxidánsokról beszélünk, fel kell tennünk azt a kérdést, hogy vajon ez a termék, ez a hatóanyag átjut-e az emésztőrendszeren? It's called bioavailability of a product. Ezt a termék bioelérhetőségének nevezzük. So yes, this product cross the digestive barrier, and we have a test to show that. It's called OHAC value. Tehát ez a termék valóban képes átjutni az emésztőrendszeren, felszívódni egészen a sejtekig, és ennek van is egy mérőszáma, amit ORAC értéknek hívunk. But what good is if a product go in the blood and stay in the blood? It's like going in a highway and turning around in a highway. De mire jó az, hogyha a hatóanyag bekerül a vérünkbe, és onnan nem megy tovább? Ez olyan, mintha felmennénk az autópályára, és ott köröznénk körbe-körbe. We have to prove also that once the product is in the blood, it will go inside the cells. Azt is bizonyítanunk kell, hogy ha már egyszer a véráramba került a hatóanyag, akkor eljut a sejtjeinkhez. And that's what we did with a test called CAP-E test. Ezt tudjuk mérni a CAP-E teszttel. This is a very sophisticated test which can prove that the product is
entering inside or crossing the cell's membrane. Ez egy nagyon kifinomult teszt arra, hogy a hatóanyagok valóban át tudnak hatolni a sejthártyán, és bejutnak a sejt belsejébe. There are very few companies who do the test. We did it. It's quite expensive, and we prove it that the product is really entering inside the cell. Viszonylag kevés cég csinálja meg ezt a tesztet a termékeivel, mert elég drága. A Zsenesz megcsináltuk, és az jött ki, hogy valóban a Reserve hatóanyagai bejutnak a sejtek belsejébe. So the second mission of Reserve is to increase longevity. A Reserve másik célja a hosszú élettartam növelése. Now directly means the first one was by helping repair, but now we are talking about directly. Tehát az első cél az a javítás volt, most konkrétan a hosszú élettartamról beszélünk. How Reserve can increase longevity? Hogyan képes a Reserve a hosszú élettartamunkat növelni? Do you know something? That when we eat less, we live longer. Have you heard about that? Hallottatok arról, hogy ha kevesebbet eszünk, akkor tovább élünk? Well, we eat less, we live longer. This is fact. Have been proven many times. Tényleg, ha kevesebbet eszünk, akkor tovább élünk, ezt többször bebizonyították. It's called the calorie restriction theory. A kalória megszorítás elméletnek nevezik. So, why eating less is increasing longevity? Why? Miért növeli a hosszú élettartamot az éhezés, kalória megszorítás? Because of the sirtuin genes. A sirtuin gének miatt van ez. Okay? You're looking at me and said, oh, so what? Úgy néztek rám, hogy miről beszélek. Sirtuin gene, what for? Minek az a sirtuin gén? Okay. Sirtuin genes are genes, which are in our chromosome, but they are sleeping. A sirtuinok olyan gének, amelyek ott vannak a kromoszómáinkban, de alszanak. In fact, on our 30,000 genes, only 10% are working permanently. A 30 000 génünkből csupán 10% dolgozik folyamatosan. Some are activating, wake up for some reason. Some will never wake up in our life. Néhány közülük bizonyos esetekben aktiválódik és működni kezd, de vannak olyanok is, amik egész életünkben inaktívak. But sirtuin genes will wake up when there is a danger for the life. A sirtuin gének akkor ébrednek föl, hogyha életveszélyes helyzet áll fel. And starving is considered as a danger. És az éhezés az egy ilyen életveszélyes helyzetet jelent a szervezetünknek. So what? Akkor most mi van? Okay, it's considered as a danger. It's wake up. So what? What do we do? Mi van most akkor? Tehát oké, felébrednek a gének, mit okoz ez? The point is that when sirtuin genes wake up, they will boost everything in our body. Amikor a sirtuin gén feléled, akkor minden egyes életfolyamatunkat felturbozza. They will boost our immune system, our cardiovascular system. In fact, we will become Superman and Superwoman. Amikor a sirtuin feléled, akkor felturbozza az immunrendszerünket, keringési rendszerünket, tényleg mindent a szervezetünkben, és szuper meleg, szuper womanek, szuper hölgyek leszünk. That reminds me something. You see these Hinduist people from India, this yogist, yoga, what they do, they can stay 2 weeks, 3 weeks without eating. Biztos láttatok már indiai jogikat, ők 2-3 hétig képesek életben maradni evés nélkül. And you see them after 2 weeks, you see their eyes lightening, They are really open eyes. És 2 hét után fénylik a szemük, igazi nyitott szemekkel, tágra nyílt szemmel ülnek. Their sirtuin gene working full time. Náluk a sirtuin gének teljes erőbedobással dolgoznak. You know about how we call that when you feast the feast, Until now, scientists was not believing that feast
is good. Means many people say you have to feast once a week or once a month. A másik, amit a tudósok vitatkoztak, az a böjtölés, hogy mindenki azt javasolja, hogy egyszer egy héten vagy egyszer egy hónapban jó dolog böjtölni. But recently there was some big papers, scientific papers from oncologists. Oncologists is people which are treating cancer. Mostanában megjelent néhány komoly tanulmány onkológusoktól. The new procedures when you have chemotherapy, they ask you to stay 1 day a week without eating. A kemoterápia idején az onkológusok arra kérik a pacienseket, hogy 1 day a week, 1 day a week minimum. Legalább egy héten egy napot teljesen böjtöljenek, ne egyenek. Why? Miért? Because you are boosting your sirtuin genes. Mert ezáltal tudod felturbózni a sirtuin géneket. And you are boosting your immune system. És az immunrendszert. Today the new treatment for cancer is boosting immune system. Manapság a rák kezelésének új gyógymódja az az immunrendszer felturbózása. A new drug have come last month, approved by the FDA, against melanoma, which is cancer from the skin, which is only boosting immune system. Éppen a múlt héten jelent meg egy új gyógyszer a bőrrák kezelésére, ami ezt célozza, az immunrendszer felturbózását. Just to tell you that today we understand why fasting is creating a boost in the system. Most már értjük, hogy a böjtölés miért képes felturbózni az immunrendszert. So the problem is it practical for people to starve all the day all the life? It's not practical. Tehát a kérdés az, hogy megvalósítható-e praktikusan nekünk embereknek, hogy egész életünkben böjtöljünk. So scientists start to look for products which can mimic starving without having to go to starve. A tudósok elkezdtek olyan hatóanyagokat keresni, amelyek képesek ezt az éhezést utánozni, valójában az éhezés nélkül. And believe me, they find ingredient which can mimic calorie restriction. És találtak olyan hatóanyagot, amely képes a éhezést, kalória megszorítást utánozni. And such a reserve, resveratrol from the red wine, is one of the products, one of the major ingredients which can mimic calorie restriction. És a reserve-ben található resveratrol az egyik ilyen anyag, amely a kalória megszorítást képes utánozni a szervezetünk. So you understand now why we include resveratrol in reserve. Tehát értitek már, hogy miért van resveratrol a reserve-ben. Because when you do that, what happens is the following benefits. Mert amikor fogyasztod a reserve-et, akkor a következő előnyök várhatóak. The first one is you increase your memory. Az első, hogy javítja a memóriát. You also reduce fat cells. Csökkenti a zsírsejteket. All that have been proven by hundreds of clinical trials about resveratrol. Ez több száz klinikai tanulmány bizonyítja a resveratrollal. But you boost energy and endurance in muscle cells. Az izomsejtek állóképességét és energiáját fokozza. You enhance muscle strength. Az izomtömeget, izomerőt növeli. You decrease fatigue and certainly computer fatigue. Csökkenti a fáradtságot, különösen a számítógépes munka esetén fellépő fáradtságot. You improve coordination because the product is working on your muscle strength. Fejlődik a koordináció, mert az izomerő is növekszik. All that make that you improve your longevity. Mindezek eredményeképpen növekszik a hosszú élettartamunk. So this is the first benefit of this product. Tehát ez az első előnye ennek a terméknek. Even if you smoke, we don't talk about smoke. Még akkor is, ha dohányzol, de nem javasoljuk természetesen. So how much you can take of this product? Mennyit fogyasz ebből a termékből? Standard dose is 1 a day, at any moment of the day, any moment. Az átlagos mennyiség az napi 1, bármikor a nap folyamán. If you want, you can take 2 a day.
Ha szeretnél, akkor ihatsz 2 is. And you take a maximum of 3 a day. It's not that there is no side effect. There is no side effect, but because of the gel, if you take too much of the gel, you must have some, in the stomach. Maximum 3-at fogyaszt. Ebből nincs mellékhatása, fogyaszthatsz többet is, csak hogyha többet iszol, akkor elképzelhető némi emésztés, felgyorsulás. So who takes that? Ki fogyasztja a Reserve-öt? Everyone. Yes. The dog. Everyone, including your pets, if you want. From the age of 8 until the end of the life, you can take it. Az állatokat beleértve 8 éves kortól. There is no side effect, there is no counterindication, including diabetes, even if there is some sweet inside, they can take it. Nincs mellékhatása, nincs ellenjavaslat, tehát még cukorbetegség esetén is lehet fogyasztani, a kicsi szénhidrátot bele kell számolni. Okay, you understand about Reserve? Értitek a Reserve működését? You understand the coherence behind. Sorry, I am not English. My English is not so good. Értitek a koherenciát, az együttműködést a termék között. The second one is about AM/PM. A második az AM/PM. AM/PM, you may not have it here. I don't know. You have it here? Yes, we have. Yeah, you can have it, but it's only for personal use, not for resale. Because there is 75 ingredients in each of the product. 75 féle hatóanyag található benne. We call it all in 2. Minden a 2-ben. Because we have everything in this product. It has been designed by Dr. William Papa, who is one of the most famous scientists in longevity in America. Ebben a 2 termékben minden hatóanyag benne van. Ugye, ahogy látjátok, 75 összetevő. Dr. William Papa alkotta meg, Vincent William Papa ezt a terméket, aki az egyik leghíresebb fiatalság megőrző kutató az Egyesült Államokban. What is the science behind that? Nézzük, mi a tudományos háttere. Well, AM/PM can help your cells to work more efficiently. Az AM/PM segít a sejtjeinknek hatékonyabban működni. And as I told you, there is so much ingredient in each one, AM for the morning, PM for the evening. És ahogy mondtam, rengeteg összetevő van mindkettőben, az AM-et reggel, az PM-et este kell fogyasztani. So it will work by step. Lépésről lépésre. Because first, it's called what we call nutritional loading of the cells. Your cells will start to receive the right ingredient, including vitamins, minerals, and many other things. Az első lépés, hogy feltölti a sejtjeinket tápanyagokkal, vitaminokkal, ásványi anyagokkal. You have one like that there? You have one? That's an empty bottle. You have an empty bottle? Yes. Can I show you? Yes. Thank you. I will show you some tricky things, because only American can do that. Mutatok egy trükkös dolgot, amit csak amerikaiak tudnak megcsinálni. Okay, let me show you that. Hadd mutassam meg nektek ezt. You want to see the ingredient? Szeretnétek látni az összetevőket? Yes. You have to do that. And look. So don't be afraid if you don't see the ingredient. They are here. Ne féljetek, hogyha nem látjátok a dobozon így kívül az összetevőket, ott vannak belül. But there are so many that you have to do these little tricky things in order to put everything together. De annyi összetevő van, hogy ilyen duplán kellett a címkén belül felírni őket. And it go very well after that. You put, don't put like me. But és könnyen vissza tudjátok simítani, ne úgy, mint én. Nice, but you have to know it. De tudnotok kell erről, hogy ott vannak az összetevők. Are divided by action. És az összetevők attól úgy vannak felosztva, hogy milyen célt képesek betölteni. So very good product, complete product, which go first by cellular nutrition. Tehát ez egy nagyon jó összetett termék. And immediately you will feel more energy because it will improve your energy production.
És azonnal több energiát fogsz érezni, mert az energiatermelődést segíti elő. When I have to, I always make the things, you know, okay, Alzheimer stuff. You know, and what are the health benefits? Nézzük, mik az előnyei. The first thing that you see is in your skin. Az első, amit látsz, az a bőrödön történik. Smoother, hydrated, and firm. Tehát simán hidratáltabb, puhább bőr az eredménye. The second thing that you will see is energy during the day. A második, amit érezni fogsz, az az energia feltöltés napközben. And good sleep during the night. Jó alvás éjszaka. Less mental fatigue. Kevesebb szellemi fáradtság. And this is the most important, you see. And better defense, I will show you. És ezek a legfontosabbak. All that makes that, again, with reserve that will help to lose weight. A reserve-vel együtt segíteni tud neked súlyt veszteni. But that's very interesting because when you take this product, you have less swing in your mood. See, good, bad. It's less. I'm not saying that it's an antidepressant, but it worked very well like that. És amikor fogyasztod, akkor sokkal kisebbek és kevesebb hangulat és érzelmi ingadozásra számíthatsz. Nem mondom, hogy antidepresszánus, de kevesebb lesz. It improves resistance to cold and flu in the winter. Very good product. Télen javítja az ellenálló képességet a megfázás és az influenza ellen. Egy nagyon jó termék. And of course, as much as you can, if you take it, it will improve your longevity. És hogyha fogyasztod, akkor a hosszú élet lehetőségét növeli. So what you have to do, you take 2 in the morning. Tehát amikor felébredsz, akkor vegyél be 2 It's called AM. reggel, az AM-ből. Or you didn't put the 2 capsules, it doesn't matter, it's okay. And in the evening, you take 2. És este is beveszel 2. Now the question was, what can we do between that and the other one that we will talk about that? Meg fogjuk nézni, hogy How are you going to choose between that and Finity? meg fogjuk nézni, hogy hogyan válasz az AMPM és a Finity között. So who is taking that? Ki fogyaszthatja? No, not the kids. Only Gyerekek nem, adult. csak felnőttek. No side effect, but no adult because of the melatonin inside the one from the PM. Nincs mellékhatása, de gyerekeknél fogyasztják a benne lévő melatonin miatt. You understand? You understand that? You understand how to use AMPM? It's okay? Mindenki érti, hogy hogyan működik, hogyan kell használni az AMPM-et? Third one, Finity. Nézzük a harmadikat, a Finity-t. Before to go to Finity, maybe you can go to the video in order to get a little Ismét rest. következzen egy kis videó pihenésképpen. Finity is a product which is 2 years old, which is the edge of technology. A Finity egy 2 éves termék, és ennek a technológiának a csúcsa. No, try. Okay. You're in a good way. Nobel Prize-winning research uncovers Nobel-díjas felfedezés the felfedi az answer öregedés titkát. and something called a telomer. Ami nem látható szabad szemmel, telomernek hívják. Sequences that become the protective caps A telomer of chromosomes. kromoszómák legvégének védő csupakja. When we Célja, are hogy born, megvédje our a telomeres are long, but as DNS-ünket. time goes on, Amikor megszületünk, a telomereink hosszúak, the fact that our de a sejtek osztódása folyamán a telomerek rövidülnek, and a journey called aging. és ezt hívjuk öregedésnek. When telomeres become too short, our cells can no longer carry out their Amikor a telomerek túl cells rövidek start to lesznek, self-destruct, and a sejtek eventually nem tudják tovább betölteni a scientists call funkciójukat, this és sejtek apoptosis. meghalnak. Cells dying is one thing, but when cells simply stop functioning, they can become very toxic. És amikor a sejtek elhalnak, akkor nagyon mérgezőek tudnak lenni. Different toxins which are essentially poison. Mérgeket bocsátanak ki a szervezetünkbe, és a többi sejtet is károsítják. Hogyan tudjuk felvenni a harcot ezzel ellen? A nutrient
has been shown to naturally enhance the enzyme to let the short telomeres képes meghosszabbítani a telomereinket. The fact studies show the connection between short telomeres and the Rengeteg kutatás mutatja a kapcsolatot a hosszú telomerek és az egészség között. In the history of all mankind, prepare for the future. Ez egy olyan felfedezés, ami még nem volt a történelem folyamán, ez a jövő. Szabadalmaztatott technológia. Bizonyított tudomány. Öregedésnek vége. Youth enhancement technology exclusive to Gymnase. Harris, for Finity, let's go back now to some more simple explanation. Akkor most a videó után térjünk vissza az egyszerű magyarázatokhoz. So here, yes. 20, go ahead. More. More. Okay, I will go myself. Coming. Finity. Finity. It's about telomere shortening. Telomer rövidülésről lesz szó. But it has more than only telomere shortening. You have 4 different targets that you can translate. A Finitynek több célja van, mint a telomereink rövidülésének megakadályozása. 4 célt egyesít. And we will go to all that in detail after. Később mindegyiket részletesen meg fogjuk Again, nézni. what is the science? És akkor is megnézzük, hogy mi a tudományos háttér. And first, what are telomeres? Elsőként nézzük, hogy mik is azok a telomerek. The telomeres are the end of our chromosome. A telomer a kromoszómánk legvége. Look, I'm showing you here. You see this yellow part? This is the cap which protects the chromosome. Az a sárga rész, az a védő sapka, ami megvédi a kromoszómát, az a telomer. And it's like a shoelaces, Ez olyan, mint a cipőfűző, which will, if it's not here, will not be anymore the protection of the DNA. ha a telomer nem elég hosszú, nem tudja betölteni a DNS védő funkcióját. So telomeres protect cells from DNA mutation, senescence, which is retirement, and death. Tehát a telomerek védik a DNS-ünket a károsodástól, a mutációtól és az öregedéstől. The problem is that at each division of cells, this gap shorten, and after 50 to 60 division, there is no more gap. Minden egyes sejtosztódással a telomerek rövidülnek, és nagyjából 50-60 osztódás után elfogynak, nincs többé védőfunkció. And this is why we are aging, because when the cells cannot divide, we lose one cell, we lose 10,000, we lose 1 million, we lose 1 billion cells. És ezért öregszünk, mert ahogy a sejtek elhalnak, a telomer nem védi már, elveszítünk egy sejtet, 10, 100, 1 milliót. So it has been proven that telomere shortening is associated with diseases and with old age. És bizonyított tény, hogy a telomerek rövidülése okozza az öregedést, a betegségeket. Okay, now that you know that, there is another things to know about. It's not telomere, it's telomerase. A másik fontos dolog, amit meg kell értenetek, az az, hogy a telomer az nem ugyanaz, mint a telomeráz. A professor of medicine, her name is Elizabeth Blackburn, get Nobel Prize because she find the following.
Egy kutató, Dr. Elizabeth Blackburn kapott Nobel-díjat azért, mert felfedezte a következőket. She found out in some our cells, which are what we call the germinal cells, the sexual cells, spermatozoid for men and ovula for women, the telomeres never shorten. Ő felfedezte, hogy az emberi szervezetben a szaporítósejtek, hímivarsejtek, illetve a petesejteknek a telomerei nem rövidülnek. She tried to find out, and she found out that there was inside those special cells an enzyme which repair telomere shortening each time that they shorten. Felfedezte azt, hogy ezekben a sejtekben van egy enzim, a telomeráz enzim, amely folyamatosan újra és újra minden sejtosztódáskor kipótolja a rövidülő telomereket. And this only happened in these sexual cells. És ez csak a ivarsejtekben, szaporító sejtekben történik meg. But what she found out, and she get Nobel Prize for that, is that these telomeres exist in all the cells, but it's sleeping like the other one. És amire rájött, és amiért a Nobel-díjat kapta, az az, hogy a telomeráz gén az ott van az összes sejtünkben, csak alszik. Nem működik. So this is how it works, you know, this is how it works each time that you have telomeres activated. It will rebuild the end of the telomeres each time that it is destroyed. Így működik a telomeráz, ahogy az ábrán látjátok. Mindig, amikor a sejt osztódik, a telomer rövidül, akkor a telomeráz enzim kipótolja azt a hiányzó gén részt. So we are here. The telomerase from the sexual cells is working, but the one of the other cells are sleeping. Why? Tehát ott tartunk most, hogy a telomeráz a szaporító sejtjeinkben dolgozik, aktív, a többi sejtünkben pedig alszik. Miért? Because for the sexual cells it's normal. It's normal. Mert a szaporító sejtekben normális, hogy ott van a Let's suppose that Agnes and me we get married. Tételezzük fel, hogy William és én Just let's suppose because I'm already married. Csak tételezzük fel, mert már But házas let's suppose that we have a baby together. It's again just a supposition. És újra csak egy feltételezés, hogy lesz egy gyermekünk. Look, my telomeres, how old they are? Nézzük az én telomereimet, hány évesek? Like that. Akkorák. I'm talking about telomeres. Telomerekről beszélek. And her telomeres, És telomereim pedig akkorák. but when we mixed our telomeres, a baby will have short telomeres. De hogyha összekeverjük a telomereinket, akkor a bébinek rövid telomerei kellenének, hogy legyenek. He was born with gray hair. Ő szajjal születne. It's impossible. Ez lehetetlen. This is why we have, whatever age we have plenty of telomeres in our sexual cells. Ennek az az oka, It's okay. hogy... Ennek az oka, hogy a bármilyen korúak is vagyunk, a telomeráz enzim aktív a szaporító sejtjeinkben, és hosszúak a telomerek. So we understood why we have plenty of telomeres active in the sexual cells, but we still don't know why it's sleeping in the somatic cells. Tehát most már értjük, hogy a szaporító sejtjeinkben miért aktív a telomeráz, de nem tudjuk még, hogy a többi sejtben miért nem. But some scientists in America find out that they find an ingredient which can activate telomeres. De kutatók rájöttek, találtak egy olyan anyagot, amely képes aktiválni a telomerázt a többi sejtünkben is. By activating the gene which is controlling telomerase. Azáltal, hogy azt a gént aktiválja, amely a telomeráz enzimet termeli. This ingredient is called TA65. Ennek az összetevőnek a neve TA65. This TA65 is extracted from a plant, a Chinese plant called astragalus. Ezt a TA65 anyagot egy gyógynövényből, egy kínai gyógynövényből, az astragalusból vonták ki. And when you take that, it has been proven by many clinical trials that the telomere will relent. És több kutatás is bizonyítja, hogy a TA65 képes a telomereinket visszahosszabbítani. Now,
It has been proven that when telomeres shortening, you get old and you have diseases. Bizonyított tény, hogy amikor a telomereink rövidülnek, akkor öregszünk és betegségek jönnek létre a szervezetünkben. But it has been also proven that if your telomeres will relengthen, you will find a new youngness. De az is bizonyított tény, hogy ha a telomerek visszahosszabbodnak, akkor új fiatalságra lesz, újra fiatallá válhatsz. It has been proven on human and on mice. Ez egyaránt bizonyított egereken és embereken is. For instance, they have done many studies. They give one mouse, they let it get old. The good things with mouse that they get old very fast. That's why we can study with mice. Többször is kipróbálták azt, hogy egereknek adták a TN65-öt, öreg egereknek, az a jó az egerekben, hogy gyorsan megöregszenek. So they take one normal, they let her get old, and the other one they give her TS65. Hát fogtak két egeret, az egyiket hagyták normál módon megöregedni, a másiknak pedig TN65-öt adtak. They studied two things. They studied too many things, but they studied two. Nagyon sok dolgot vizsgáltak, megfigyeltek, de kettőt. One was the color of the hair. Az egyik a szőrük színe volt. Well, let's go to the second one. I will not tell you about it. A másodikat nem mondom el. Well, yes, of course. It's, you know, the testicle was completely in the old mouse like that. The testicle. Completely. Tehát, hogy azt gondolom, hogy a heregolyóra gondolunk, ugye? Nem tudom. Igen. Az oké. Okay. Tehát, hogy hát nem minden szót ismerhet a később. On the one. Kicsi volt az egyébként. I'm sorry, but I have a woman translator. She gets a little. And the second one with TS65, the mice has brown hair, no white, and the testicle like a younger testicle. Tehát a másik, amelyik a TN65-öt kapta, a szőre normál színűvé vált, és a herjei normál méretűek voltak. You can see that on Google. If you go to TS65, you will see all this experimentation. Ezeket mindent megtalálod a Google-ben, hogyha beírod, hogy TN65, akkor ott van minden kutatás eredménye. On human, what they did, they studied the T cells, the lymphocyte T cells, and they study many other things, and they see all that jump like a young person. Többféle sejtet vizsgáltak, ezeket a T-limfocitákat is vizsgálták, és fiatalos szervezetnek megfelelő növekedést tapasztaltak. So what we did, we get the exclusive right for the TS65 and the entire world on the direct cells only, not in pharmacy, not in other markets. Tehát a Genesis az egyetlen cég a közvetlen értékesítésben, amely a TM65 anyagot világszerte értékesítheti. So of course, you don't have to wait 40 years to see the result. You start to have result after 3 months of use. Nem kell éveket várni arra, hogy az eredményét megtapasztaljuk, néhány hónap elegendő. And maybe you can list the things which are improving within 3 months. És ezeket az eredményeket 3 hónapon belül megtapasztalhatod a finitív fogyasztásával. And this is for who can take that? Ki fogyaszthatja? How we do that? We take 2 in the morning, 2 fogyasztunk reggel, and 2 in the evening. és 2 este. No need to take more. Nincs szükség többre. If you want, you can take more. You will go faster. Ha akarsz, fogyaszthatsz többet, akkor gyorsabb lesz a... Because more you take, more telomeres will increase. It's a question of quantity, but you don't need to have every cells at the maximum level. Hogyha többet fogyasztasz, akkor gyorsabban hosszabbodnak a telomerek, de nincs rá szükség, hiszen nem kell, hogy minden sejtünk maximum hosszúságú telomerekkel működjön. Because at the moment that you have a little gap, a small gap, the cells start again to divide. Mert abban a pillanatban, amikor már csak egy pici védősapka létrejön a kromoszóma végén, már egészségesen kezd osztódni a sejt. This is why we don't need too much dose to have a positive effect.
Ezért nincs szükség arra, hogy túl nagy adagban használjuk a TA65-öt. Who can take it? Ki fogyaszthatja? Kids, no needs. They have telomeres like that. A gyerekeknek nincs rá szükségük, hiszen nagyon hosszú telomereik vannak. Young people, 18, 20, no need. They still have plenty of telomeres. Agnes have plenty of them. 18-20 éveseknek nincs rá szükségük. Long, like the Mert hosszú telomereik vannak, long, mint a So hajam. we suggest to start around 30-35 years old. Tehát 30-35 éves kor körül kell elkezdeni a finitit. So let's go back to the product that we had before, AMPM Infinity. What to choose? Do we have to take it together? Do we have to take one or the other? Menjünk vissza oda, hogy akkor melyiket válasszuk, az AMPM-et vagy a Finitit, együtt, egyszer ezt, másszor azt. AMPM is more complete product than Finity. Az AMPM egy komplexebb, összetettebb termék, mint a Finity. But AMPM doesn't have TA65. De az AMPM-ben nincsen TA65. We have product which delay telomere shortening, but not relent telomere shortening. Az AMPM késleltetni tudja a telomerek rövidülését, de nem tudja meghosszabbítani a már rövid telomereket. So I will suggest that you alternate the product. Az én javaslatom az, hogy váltogasd a termékeket. You can take 3 months of Finity and then have some months with AMPM, having some stop and starting again. Fogyasztatod úgy, hogy 3 hónapig használod a Finitit, aztán néhány hónapig az AMPM-et, esetleg egy picit szünetet tartasz és folytatod. At least this is what I'm doing. Én így teszek. Many people in China or wherever, they use it both. Sok ember, például Kínában, ők mind a kettőt használják. Because they have the money to do it. Hát van pénzük, hogy And they want megtegyék, the maximum, but you don't have to. You can, but you don't have to. és a legtöbbet szeretnék megtapasztalni, vagy profitálni. Megteheted, de nem kell folyamatosan mindet fogyasztani. Did you understand this product? Érthető ez a termék? The last one, and then we'll have a break before going to the scale. És nézzük az utolsó terméket, a Vitacell. Vitacell. Rice. rizs. You said, so what? Rice. Mi van? You Rizs. take rice. No, not any kind of rice. Nem akármilyen fajta rizs. And we extract one molecule from the rice. És kivonunk egy molekulát a rizsből. We extract what we call glycoprotein from a very special rice from the Siam Valley in Thailand. A tájföldi Siam Valley-ből származó rizsfajtából vonunk ki egy anyagot, egy fehérjét, amit glikoproteineknek hívunk. A glycoprotein is a combination of sugar plus protein. It's a very, very good combination that the body uses every day. Ez egy nagyon jó kombináció, cukornak és fehérjének a kombinációja olyan, amit a szervezetünk minden nap felhasznál. There's many other products in the life which are glycoprotein that you can find in mushroom, for instance. Very important benefit of mushrooms. Sok tápanyagban megtalálható ez a glikoprotein, például a gombában. But this one is extremely special, and we studied it a long time. De ez egy nagyon különleges fajta, és nagyon régóta tanulmányozzuk. What is the science behind? Mi a tudományos háttér? This product has 3 major effects. Ennek a terméknek 3 fő hatása van. It's promote energy, Támogatja az energiatermelést, it's improve our cells communication, fejleszti a sejtetőszi kommunikációt, and it improve our liver function. és fejleszti a megfelelő májfunkciókat. So the first thing is to promote energy. Az első az energiatermelődés támogatása. It's promote what we call ATP energy. Az ATP energiát támogatja. Have you heard about ATP? Hallottatok az ATP-ről? Yes. Very quickly, Yeah. when we eat a food, Miért teszünk meg egy ételt? let's suppose an apple. Mint egy And almát. how the apple will finish by giving energy.
És hogyan fog ez az alma energiát adni nekünk? The apple or any other food is breaking down in the stomach Az alma, vagy bármilyen más tápanyag lebomlik a gyomrunkban into what we call nutrients. tápanyagokra. Nutrients will be carbohydrate, fat, protein, minerals, and vitamins. Ezek szénhidrátok, proteinek, vitaminok, ásványi anyagok. And that's the only way to enter in the cells is to be like that. That's form. Ez az egyetlen módja annak, hogy a tápanyagok bejussanak a sejtjeinkbe. So these nutrients are entering in the cells to do certain job, and one of the job of certain ingredient is to be transformed in energy. Ezt azért teszik, tehát a tápanyagok bejutnak a sejtjeinkbe, és energiává alakulnak. Now, the best way that you understand that is to take a match. A legjobb példa erre a gyufa. Now, this match had no energy. You saw it like that. A gyufának nincs If you energiája, do like that, de you hogyha will így have a csinálsz, flame. akkor lesz egy láng. Now, everybody say, oh, we have a flame because there is phosphorus inside. Azért lesz láng, mert foszfor van. And the phosphor will liberate energy. És a foszfor energiát szabadít fel. ATP, adenosine 3-phosphate. Adenosine trifoszfát. There is the phosphorus. Which means that we are creating with the nutrient a form of energy which is usable by the body. A sejtjeik olyan energiát állítanak elő, amely a szervezetünk, testünk számára felhasználható. Now, this is done in a very special part of the cell. Ez a sejtnek egy nagyon különleges részében történik. It's done inside the mitochondria. A mitokondriumban. Inside the cell, there is 2,500 different small powerhouse, energy battery that we call mitochondria. A sejten belül 2500 ilyen kis energiatermelő egység van, a mitokondrium. The role is that the nutrient go inside, this, for instance, sugar, go inside, and the sugar is transformed in ATP. A cukor, tápanyag, nézzük a cukrot, bemegy a mitokondriumba, és ATP-V energiává alakul. And the ATP, if you want really to have the energy, it's transforming, will liberate one phosphor, become ATP. 3 will liberate one. Amikor bármilyen mozgást akarunk tenni, akkor energiára van szükség, és az ATP-ből szabadul fel ez az energia, tehát foszfort szabadít fel. This is our body functioning, how our body work. Így működik a testünk. So this is very important to bring energy to the body because better the powerhouse is working, better we are working. Ezért nagyon fontos, hogy energiát juttassunk a szervezetünkbe, mert minél jobban működnek ezek a kis erőművek, annál jobban működünk mi is. But more than that, mitochondria is the most important part of the cells. De még tovább megyünk, a mitokondrium a sejt legfontosabb része. In fact, this mitochondria has DNA. We just find out that they have DNA inside the mitochondria. A mitokondriumban is van DNS, saját DNS. But more than that, this mitochondria is coming only from you, from the mother, not from the father. Ez a mitokondriális DNS csak az anyától jön, anyai ágon öröklődik. Don't ask me why, I don't know. Nobody knows why. Megkérdezte, hogy miért, nem tudom, nem tudjuk, hogy miért így van. So we have very few genes inside, but it's a real DNA which makes the powerhouse functioning. Nagyon kevés gén van benne, de ez is egy valódi DNS, és ezt az erőművet működteti. The problem is that during aging, we go from 2,500 mitochondria in the cells to approximately half of that. Az öregedés folyamán a kezdeti 2500 mitokondriumból csupán körülbelül a fele marad. So this is why we have less energy while we age. Tehát miért öregszünk, miért van kevesebb energiánk? Also, the DNA of the mitochondria is very sensitive to oxidation.
free radicals. A mitokondriális DNS is nagyon érzékeny a károsodásra, a szabad gyökökre. And the role of the glycoprotein in general and the rice in particular is to help to repair mitochondria and to promote energy. A glikoproteinek szerepe ebben a termékben a mitokondriális DNS támogatása és az energiatermelés segítése. The second thing is what we call signaling. A második dolog, amit sejtek közti kommunikációnak, jeladásnak So nevezünk. we all communicate. You know, I communicate with Agnes all the time Mindannyian kommunikálunk. by the voice. Én kommunikálok Ágnessel a hang által. The dolphin, they communicate between them by wavelengths. A delfinek hanghullámokkal kommunikálnak. Plants communicate by phytochemicals. A növények fitokémiai anyagokkal kommunikálnak. And these two guys are communicating by internet. By Ez a két computer. srác itt internet által kommunikál egymással. All that science is called signaling. Mindez jeladásnak nevezzük. And we know that cells are communicating between them. És a sejtek is kommunikálnak egymással. So it is very important to have this communication fluid, fast and accurate. Nagyon fontos, hogy ez a kommunikáció gyors, folyékony és megfelelő legyen. And glycoprotein are helping this communication, especially at the point of the nerves, to send the transmission of the endorphins. És a glikoproteinek ezt a sejtközti kommunikációt tudják elősegíteni, főleg what was the Transfer the signal, the order. jel átadást képesek And segíteni. it's very important for that, and by the cell is promoting that. Ez nagyon fontos, és a vidacell ezt képes támogatni. The third thing is that we need to detox. A harmadik dolog, hogy szükségünk van méregtelenítésre. But we have to make a difference between detoxification and elimination. Fontos, hogy különbséget tegyünk a méregtelenítés és a kiválasztás között. You see, all our waste products are coming to the liver first. Minden termék az először a májunkba, minden tápanyag a májunkba kerül. In the liver, they are breakdown, which means detoxifying. They are breakdown in byproducts which are not dangerous. Tehát a méreganyagok kerülnek először a májunkba, és ott olyan anyagokká alakulnak, amelyek nem veszélyesek. And from there, they go to the lung, they go to the skin, they go everywhere to the urine to be eliminated. És onnan kerülnek a tüdőnkbe, a kiválasztó szervrendszerbe, hogy kiválasztódjanak a testből. So the real big things is the liver. This is why we have only one liver, and we cannot live without. Ezért nagyon fontos a máj szerepe, ezért van egy májunk, és nem tudunk nélküle élni. Now, inside the liver, we have major products which make it functioning, and one of the major products is called glutathione. A májunkban van egy fő anyag, egy fontos anyag, ami ezt működteti és lehetővé teszi, ez a glutathion. Have you heard about glutathione? Hallottatok a glutathionról? Glutathione is the most important antioxidant which is manufactured by the body for the body. A glutathion a legfontosabb antioxidánsunk, amelyet a testünk állít elő a testünk számára. You have to know that oxidation is a normal process. Az oxidáció az egy normális folyamat. Each time that you have a chemical reaction in the body, you have free radicals. Mindig, amikor egy folyamat végbe megy, egy kémiai reakció végbe megy a szervezetünkben, akkor szabad gyökök keletkeznek. And we have antioxidant to take out this garbage and to break them down out in order not to have too much, and they are called antioxidants. És ezért vannak az antioxidánsok, hogy ezeket semlegesítsék és eltávolítsák a This is what we call internal antioxidant which are manufactured by your own body. Ezeket belső antioxidánsoknak hívjuk, amelyeket a szervezetünk saját maga állít elő. On top of that, you have what we call nutrition antioxidant coming from the food. És ennek tetejében vannak a külső antioxidánsok, amelyeket a tápanyagainkból, táplálékainkból nyerünk.
like the one that we have in reserve. Például ami a reserve-ben is megtalálható. These one are done, are designed for the excess of free radicals. Ezeket arra tervezték, vagy az a céljuk, hogy a szabad gyököket lekössék és megfogják, semlegesítsék. Glutathione is the most important. És ezek közül a glutathion a legfontosabb. The problem is that it's difficult to give it, to eat glutathione because it's an unstable ingredient. Az a probléma, hogy ezt a glutationt nagyon nehéz táplálékokkal bevinni, mert egy nagyon stabil összetevő anyag. So it's better to help the body to manufacture glutathione. Sokkal jobb, hogyha a testünket segítjük, támogatjuk a glutathion termelésben. And this is what VitaCell is doing. És a VitaCell éppen ezt teszi. So what are the health benefits of VitaCell? Milyen egészségügyi előnyei vannak? The one, of course, the first one is on athletic performance because it brings more energy. Az első a sportteljesítmény növekedése, hiszen több energiával látja el a szervezetünket. But because of his action of energy, it had better performance on the brain. Ezáltal az agyfunkciók is javulnak, jobb memória, jobb fókusz. Also, when you have physical activity, normal physical activity, it's better to have VitaCell too. A mindennapos fizikai aktivitásunk is javul. And because of the protection of the DNA and mitochondria, we have delayed aging. És a mitokondriális DNS és a DNS-ünk védelme által az öregedést is késlelteti. How to use it? We can take 1 to 3 small pack. You can put it in water or just put it on food. Hogyan használd? Naponta 1-3 alkalommal tudod ezt vagy vízben feloldani, vagy a táplálékra rászórni, az élelmiszerre rászórni. Who is taking that? Everyone, including pets. Mindenki, az állatokat is, No háziállatokat is problem, you can beleért. give to everybody, no side effect. Nincs mellékhatása, bárki fogyaszthatja. So I think that we can make a break now, unless you have some question about this product, and we will go to the second part with stem cells. Most tartunk egy rövid szünetet, ha van kérdés, akkor szívesen válaszolok, és utána pedig folytatjuk az őssejtekkel. Is it okay? Köszönjük szépen! Annyit szeretnék mondani, hogy a végén kaptunk mintákat, és a végén mindenki, aki végighallgatja az őssejt előadást, tehát az arcfiatalítást, az fog kapni mindenki egy kis mintaszérumot ajándékba. Ha? Szuper! Akkor 10 perc szünet, jó? És akkor találkozunk. And now, video. Okay.